1978. szeptemberétől a városi napközotthonosan álló óvoda pedagógusa, aki folyamatosan dolgozott szünet nélkül. Rövid ideig dolgozott a vértesi tagóvodába, majd hosszabb időt töltött el a Kossuth utca 19 szám alatti épületben is. 2010-től a Létavértesi Gyermeksziget óvoda a Szép új épületében nevelte, gondozta, féltette a reábízott gyermekeket. 40 évvel ezelőtt arra vállalkozott, hogy a kisgyermekek tudását, fejlődését türelemmel formálja, alakítsa önbizalmukat és elkészítse őket az iskolai életre. Mindez bátor, önzetlen és tiszta szándékú vállalás volt, amit becsülettel, tisztességgel és nagy-nagy szeretettel végzett. Számára óvodásai voltak a legfontosabbak. Fogékony volt az újra, folyamatosan képezte magát, törekedett tudását több irányban gyarapítani. 2007-ben szakvizsgát szerzett differenciáló fejlesztő pedagógiai ismeretek körében. A csoport életével kapcsolatos dokumentációi naprakészek, precízek voltak, alaposan átgondolt tervezést mutattak. Jó pedagógus módjára optimista volt, hitt abban, hogy képes a világot szebbé és jobbá tenni. Részt vállalt az egészséges életmód munkacsoport tevékenységeiben, rendezvények szervezésében, különböző csoportok munkájában és heti rendszerességgel vezette a játékos fejlesztő tehetségműhelyt a nagycsoportosok körében. Több sikeres szakmai bemutató foglalkozás jó gyakorlatot tartott, melyen hozzájárult az intézmény jó hírnevének megőrzéséhez. Lelkismeretes, elhivatott óvonai munkásságának elismeréseként javasoljuk a Létavértesi Gyermekeiért díj adományozására. Tarnócinél Csúk Téva óvodapedagógus. 2001. szeptemberétől kezdte meg pályafutását a Városi Napközotthonoson álló óvoda Kossuth utca 6 szám alatti tagóvodájában, mint óvodapedagógus. Munkatársaival szemben közvetlen, segítőkész, együttműködő, toleráns, akire mindig lehet számítani. Különösen kiemelkedő, az átlagtól eltérő, a gyermekek iránt érzett szeretete, babusgatása, egy igazi kis tyúkanyó típus. Mindig is igyekezett és igyekszik nagyon jó kapcsolatot ápolni a szülőkkel, ha kell betegséget diagnosztizál, szükség szerint vitába száll velük, ha a gyermeket orvoshoz kell vinni. Az érdeklődő, segítséget kérő szülőket rendszeresen ellátja tanácsokkal, és sok éves tapasztalatára hagyatkozva finoman, érthetően, szülők nyelvezetéhez igazodva, időközönként stílusokat tolerálva nyújt segítséget számukra gyermekük személyiségének kibontakoztatása érdekében. Fogékony az újra, folyamatosan képzi magát, gyarapítja tudását. Az óvodai tehetségműhelyek indítása óta folyamatosan részt vesz a vezetésükben. Vezetett kézműves műhelyt és szívesen barangol jelenleg is a gyermekekkel a természet kincseit, szépségeit kutatva megismerve hetente. Az óvodapedagógusi gyakorlatának megújítása érdekében 2013-ban szakvizsgázott pedagógussá vált differenciáló és fejlesztő pedagógia területén. 2016-ban pedig gond nélkül vette a minősítéssel kapcsolatosan felmerülő akadályokat. Tiszteletben tartja a családi nevelést, együttérzéssel hallgatja meg a gyermekek örömét, bánatát, hétvégi vagy esti történéseit. Megnyugtatja őket. Kézügyességét és kreativitását megmutatta különböző óvodai vagy városi rendezvényeken. Arcfestés, csuhébábok készítése, adventi koszorúk, énekkarral fellépés. A Létavértesi Gyermekeiért díj adományozásával kívánjuk méltó módon elismerni. Lackó Lilla, logopédus és intézményvezető helyettes.
1982-ben kezdte meg az óvodapedagógusi munkáját, és 1984-től dolgozik a Létavértesi Napközotthonos Önálló Óvoda első számú tagóvodájában. Munkáját kezdettől fogva hivatásának tekintette, melyre jellemző volt a lelkismeretesség, precizitás, a gyermekszerető és az óvó féltő gondoskodás. Szakmai évei alatt mindig szem előtt tartotta, hogy jól felkészült, megfelelő alapokkal rendelkező gyermeket kezdhessék meg az iskolát. Innovatív személyiség az évek során folyamatosan képezte magát, tudását több irányban gyarapította. Munkája hatékonysága érdekében a továbbképzéseken, szakmai konferenciákon szerzett ismereteit beépítette a mindennapi nevelő munkájában, valamint átadta pedagógus társainak és a gyermekeknek is egyaránt. 2005-ben logopédusi képesítést szerzett, miután több évig a Derecske Létavértes Többszélű Kistérség pedagógiai szakszolgálat alkalmazásában állt, ahol vezetői teendőkkel is megbízták. Ez idő alatt nem szakadt meg a kapcsolata az óvodával, mert heti rendszerességgel fejlesztette a beszédfejlődésben elmaradt gyermekeket. 2015-től újra nevelőtestületünk tagja lett, mint óvodapedagógus. 2017-ben a Létavértesi Önkormányzat logopédusi státusz biztosított óvodák számára, így Lilla teljes munkaidőben segíti, korrigálja szükség szerint a gyermekek beszédbeli hibáit, lemaradásait mindkét óvodaegységben. A problémák megoldásában szakszerű segítséget nyújt a szülőknek és az óvodapedagógusoknak is egyaránt. Az évek során mindig minden területen lelkismeretesen, odaadóan végezte a munkáját. 2017. szeptemberétől óvodavezető helyettesi teendőket is ellát, melynek igyekszik a közösség érdekeit szem előtt tartva megfelelni. Több rétű munkásságának elismeréseként javasoljuk a létezőket gyermekeket. Szatmári Zoltánné, Dajka néni. 1986. novemberétől dolgozik a Városi Napközotthonos Önálló Óvoda Irinyi úti tagintézményében, majd 2010-től névváltoztatás követően a Létavértesi Gyermeksziget óvoda tagóvodájában, mint Dajka. A mindennapi tevékenységei tisztesség, becsületesség, igényesség, megbízhatóság, lelkismeretesség jellemzi. Fiatalos lendülettel, gyermekszeretettel, elkötelezettséggel, türelemmel és odaadó gondoskodással végzi munkáját a rehábízott csemeték egészsége és biztonsága érdekében. Nagy szeretettel fordul a gyermekek felé, és tiszteletben tartja a szülők családi szokásait is. A mindennapi tevékenységeivel segíti az óvodapedagógusok nevelőmunkáját, a higiénikus, biztonságos, nyugodt légkör megteremtését. Csendes, nyugodt természetének köszönhetően békés megoldásokat keres és kerüli a konfliktus helyzetek kialakulását szülők és munkatársak körében is. Megfontolt, tanácsaival támogatja fiatalabb kollégái mindennapi munkáját, beilleszkedését. Szorgalmával, nyugodt kiegyensúlyozott lényével hozzájárul az intézmény működéséhez. Ezúton szeretnénk munkáját jutalmazni. Kérném Szabó Lászlóné Mariant, hogy a napközi díjazottját legyen szíves. Takács Díjítás Szakács. 1988. július 1-én kezdte pályafutását a hajdúsági sütődéknél kékként. Szakács képesítésének megszerzése után 12 évig dolgozott az idősek otthonában, mint szakács, majd főszakács. 2011. decemberétől a Városi Önkormányzat napközi konyháján dolgozik.
A konyha fő célja az egészséges táplálkozás elősegítése és megőrzése. Ennek érdekében önként vállalta, hogy részt vesz a diétás tanfolyamon, melyet kiváló eredménnyel végzett el 2016. októberében. Ettől kezdve nem csak a normál ételek megőrzése volt a feladata, hanem fő munkaterülete a diétás gyermekek ételeinek elkészítése lett, amit nagy odafigyeléssel és lelkesedéssel végez nap, mint nap. Munkájának pontosság és megbízhatóság jellemző. Nyitott az új dolgokra, szereti a kihívásokat, az új ételek elkészítését. Jól ismeri az étkező gyermekeket, és mindenkihez van egy kedves szava. Munkatársaihoz közvetlen, bármikor számíthatnak rá. Szakmailag kimagasló teljesítményt nyújt. Ezúton szeretnénk munkáját jutalmazni. Az Arany János Általános Iskola díjazottai következnek. Szima Sándorné. 1978-ban Vértesen kezdte pedagógusi pályáját, iskolánkban 1984. szeptemberétől dolgozik. A lehető legtöbb területen kipróbálhatta magát, tanított kis létszámú osztályokban, eltérő tagozaton, kis és nagy felmenőrendszerben, később iskola otthonos osztályban. A módszereket sajátjaként kezelő, lelkiismeretes tanítónéni. Határozott, következetes pedagógus. A tanítás és a gyermeknevelés iránti vonzódása mindig töretlen volt. Munkája során egyéni és csoportos korrekcióval a hátrányos helyzetű és gyenge képességű gyermekek felzárkóztatására törekszik, ugyanakkor nagy hangsúlyt fektet a tehetséggondozásra is. Tanítványai sikeresen szerepeltek tanulmányi versenyeken is, fontosnak tartja a szülőkkel való aktív kapcsolattartást, az ő nevelésüket is. Mindig szem előtt tartotta az önképzést, a továbbképzéseken való részvételt, minden lehetőséget kihasznált saját fejlődése érdekében, s tapasztalatait szívesen megosztotta másokkal. Idén, 40 év munka után a megérdemelt pihenés időszaka következhet számára. Nyugdíjas éveihez jó egészséget, sok örömet, családjával eltöltött rengeteg kellemes időt kívánunk. Máté József. Máté József 31 éve 1987 óta iskolán pedagógusa. Alapdiplomája a földrajz-rajzszakos tanári képesítés mellé 2010-ben okleveles vizuális és környezetkultúra tanári képzettséget szerzett, melyet 2013-ban pedagógus szakvizsgával egészített ki, mentori, vezetői feladatokkal való felkészítést tanulva. A földrajz és rajz tanítása mellett hosszú ideig osztályfőnöki teendőket is ellátott. Mindig szem előtt tartotta a tehetséggondozást, felzárkóztatást, a tanulóknak a szabadidő hasznos eltöltésére nevelését. Szakkört vezet, nyári képzőművészeti táborokat szervez, tanulmányi kirándulásokra viszi a diákokat. Iskolánk elkötelezett pedagógusa. Tanítványaival évente részt vesznek megyei és országos rajzversenyeken is, ahonnan minden alkalommal dobogós eredményekkel térnek haza. Ő maga is alkot, művésztanárként megjelent másokkal közös és önálló kiállításon is, városunkban, Debrecenben, de még Budapesten is. Szívesen vállal bemutató foglalkozásokat is. Az iskolában a Művészetek Munkaközösség vezetője volt hosszú éveken keresztül, mindaddig, míg mesterpedagógusként szakértői feladatokat kezdett el ellátni. Az ő ötlete alapján tartunk olyan munkaközösségi foglalkozásokat, ahol a pedagógusoknak vezet órákat egy-egy képzőművészeti technika megismerése céljából. Szintén neki köszönhető, hogy tantermeinknek nevet adtunk, de az iskola dekorációjának elkészítésében is oroszlán részt vállalt. Edéllyel köszönjük eddigi munkáját, és még sokáig számítunk sokoldalúságára, lelkesedésére, ötleteire. A mai napon Józsi nem lehet velünk, hiszen közel 50 gyerekkel a Határtalanul program keretében Erdélyben vannak, és lehet pontosan ebben a pillanatokban egy erdélyi iskolás csoporttal Trianonról emlékeznek meg.
de ezúton köszönjük a munkáját, és megkérem a feleségét. Menyhárt Nibora Edit. 32 éves munkaviszonnyal rendelkező kolléganőnk 1986 óta dolgozik intézményünkben. Tanítóként több területen kipróbálhatta magát. Első perctől temperamentumos, pontos, következetes pedagógusnak mutatkozott. Az osztálytanítói munka mellett a diákönkormányzat tevékenységét is segítette éveken át. 2004-től lát el igazgató helyettesi feladatokat az alsó tagozaton. Irányítja és vezeti az itt zajló szakmai munkát. A mindennapi adminisztráció szervezési feladatok mellett arra törekszik, hogy minden alsó tagozatos gyerekből a lehető legjobbat lehessen kihozni. A pedagógiai folyamatok tervezéséhez, lebonyolításához és értékeléséhez szükséges elméleti és módszertani ismeretekkel rendelkezik. Folyamatos megújulás jellemzi, többek között a közoktatás vezetői szakvizsgát is megszerezte. Pályázatok, versenyek, szakmai napok programjának tervezésében, kidolgozásában aktív szerepet vállal. Az iskola tanévnyitó, tanévzáró és ballagási ünnepségei az ő forgatókönyve alapján zajlanak. Az óvodaiskolák menet csoport munkáját is ő tartja kézben. Közösségépítés területén szintén maradandót alkotott. Eddiggyal szeretnénk megköszönni munkáját, azt gondolom, eddigi közös tevékenységünk gyümölcsöző volt, tapasztalataira még sokáig szükségünk lesz. Tarnai Csaba. 1998 óta tanít itt a Vértesen. Sokoldalúsága nem csak abban jelentkezett, hogy több tárgyat, matematikát, informatikát és technikát is taníthat, kezdetektől vállalta a stúdió vezetését, segítve ezzel az iskolai rendezvények, diákönkormányzati, alapítványi eseményekre bonyolítását. Osztályfőnöki teendőket is ellátott. A kompetencia mérések bevezetését követően mérési koordinátori feladatokat kapott. Folyamatosan segítséget nyújtott és nyújt a kollégáinak a számítógéppel, interaktív táblával, digitális naplóval kapcsolatos teendőkben. Mindig nagy hangsúlyt fektetett az önképzésre. Második diplomája megszerzése mellett az éppen aktuális témákban mérésértékelés, integráció, új tanítási módszerek képezte magát. Elkötelezett a tehetséggondozás és a felzárkóztatás területén is. 2009 óta lát el igazgató helyettesi feladatokat a felső tagozaton. Munkája sokrétű, megterhelő, de mindig a legnagyobb odaadással, pontossággal, türelemmel dolgozik, végzi teendőit. A rengeteg adminisztráció, táblázatok készítése, kitöltése, adatszolgáltatás precíz elvégzése mellett kollégáival azon van, hogy a tanulók érdekeit figyelembe véve a kitűzött célok megvalósuljanak, a mindennapjaink zökkenőmentesek legyenek. Problémák esetén pedig hamar rátaláljanak a megoldásokra. A mindennapi munka szervezését igyekszik úgy megoldani, hogy az adminisztratív feladatokat az informatikai eszközök és programok nyújtotta lehetőségek kihasználásával egyszerűsíti. Eddiggyal szeretnék megköszönni eddigi munkáját. És végül, de nem utolsó sorban, Zsíros József. A főiskola elvégzése után 2000-ben kezdett el dolgozni iskolánkban. Lelkes, következetes pedagógusként irányította a napközis csoportok munkáját, majd szakját, az informatikát és a matematikát is taníthatta. 2006 óta lát el osztályfőnöki feladatokat,
melyben ismételten megmutatkozik odaadása, a tanítás és nevelés iránti komoly elköteleződése. Sokat tesz osztályainak összekovácsolódásáért, jó közösségé válásáért. Segíti őket helyük megtalálásában, a szabadidők hasznos eltöltésének megtanulásában. A tehetséggondozás, felzárkóztatás mindennapi munkájának komoly részét képezi. Támogatja a kollégák munkáját, hiszen informatikai ismeretei olyan szintűek, melyekkel számunkra megoldhatatlan, érthetetlen dolgokat is pillanatok alatt a helyére tesz. Önzetlenség, kitartás jellemzi. Szinte a kezdetektől végzi az informatikai eszközeink karbantartását, melyek száma már az informatika termeken túl is hatalmasat emelkedett az interaktív tábláknak, tanári laptopoknak köszönhetően. Ettől a tanévtől már hivatalosan is hívhatjuk rendszergazdának, aki a tanári munka mellett az említett informatikai eszközök karbantartását, az internetes hálózatok üzemeltetését, az iskola honlapjának kezelését is végzi. Az iskolai ünnepségek, rendezvények lebonyolításában, hangosításában oroszlán részt vállal mindig, mely tevékenységnek köszönhetően is színvonalasak ezek az események. Köszönjük sok türelemmel, kitartással végzett munkáját, jó kedvét, humorát, amelyet remélhetőleg még sokáig élvezhetünk. Major Erzsébet. 1995-ben kezdett el iskolánkban dolgozni, az akkori meghatározásnak megfelelően hivatalsegéd munkakörben. Tevékenysége az iskolai technikai dolgozói munkaköri leírásnak megfelelően szerteágazó volt. A takarításon kívül a pedagógiai munkánkat, napi teendőinket segítő tevékenységeket végzett, üzenetek továbbítása, átadása, 10 órai uzsonna szortírozása, portaszolgálat, esetleg tanulók kísérése, ünnepségek előkészítése. Kedvelt elfoglaltsága a virágokhoz köthető, melynek az kiskolában is élvezhettük eredményét. A hozzátartozó udvari területeket szépítette, beültette évelő és egynyári növényekkel, de az irodákba folyosókra is jutott az általa nevelt szaporított egyedekből. Április óta a nyugdíjasok táborához tartozik. Megérdemelt pihenését több mint 40 éves munkaviszony után kezdhette meg. Kívánunk neki az elkövetkezőkben jó egészséget, tartalmas, szorgalmas nyugdíjas napokat, sok örömet. Katonáné Szabó Csilla. 19 éves kora óta közel 35 éve szolgálja egykori általános iskolájában a település gyerekeinek nevelési, oktatási ügyeit. Képesítés nélküli nevelőként nagy lelkesedéssel vetette bele magát az iskolai munkába, és elmondható, hogy az a lelkesedés az elmúlt 35 év alatt egy szemelnyit sem csökkent. Kezdetben a felső tagozaton látott el szakóra tartói és osztályfőnöki feladatokat, majd főiskolai tanulmányainak megfelelően az alsó tagozatos korcsoportban találta meg végleges helyét. Pedagógusi munkájára a folyamatos megújulás, tanulás, rugalmasság, temperamentumos határozottság, pontosság jellemző. Ezért is nyerte el közössége bizalmát, és előbb munkaközösség vezetői, 2009-től pedig az igazgató helyettesi feladatok ellátásával bízták meg vezetői, melyeket ugyanolyan fegyelemmel és pontosan lát el a mai napig, mint az osztálytermi tanítói munkáit. Az eltelt évek fiatalos lendületén, hitén semmit nem kutattak. Példaként szolgál szerény, becsületes magánemberi és pedagógusi életével a településrész valamennyi lakója számára.
Miklósi Miklós. 1993 óta dolgozik az Irigy János Általános Iskolában. Kezdőként tanítóbácsi volt az alsó tagozaton, majd diplomáinak sokasodásával a felső gyerekek fizikát és informatikát tanító Miki bácsia lett. A nevelőtestületen belül az örök mozgó, állandóan tevékenykedő, állandóan tanuló tanártípus megtestesítője. A jó indulat, szolgálatkészség, segíteni akarás, jobbító, újító szándék eddigi pályafutását teljesen átszőtte. Ezért is lát el fiatal pedagógus kora óta munkaközösség vezetői feladatokat. No meg informatikusként, rendszergazdaként az intézményben felelhető 100-nál is több számítógép minden részét ismerve tartja karban azokat. A reál területen felhalmozott ismereteit nagy vehemenciával, maximalizmusra törekedve próbálja átadni tanítványainak. Tudásáért, szerény tanárhoz méltó életmódjáért szülők, gyerekek és kollégák tisztelik, hisz lámpás őrvértesen, akárcsak Gárdonyi Géza volt. Technikai dolgozónk következik. Szabó Lászlóné. 1987-ben, 31 évvel ezelőtt kezdett dolgozni a Vértesi Általános Iskolában takarítónéniként. Munkáját mindig igényességgel, szemmel látható szeretettel, gondoskodással végzi. Területén mindig látszik a jó háziasszonyra jellemző szépítési, újítási vágy, egy terítő, egy szépen nyíló virág, egy szerény dísztárgy odacsempészésével. Munkaidejében folyamatosan tevékenykedve szépíti a gyerekek környezetét. Munkaterületén a virágok kint bent pompáznak, még a félig elpusztult szobanövények is életre kelnek szerető gondoskodásától. Munkatársaival, a gyerekekkel, vezetőivel mindig kedves, mosolygós, de ha kell, határozottan kiáll nézeteiért. Az iskola kisebb-nagyobb rendezvényeinek háttérmunkáját felelősségre teszi. Ha kell, összefogja munkatársai tevékenységét. Mindezt az alázattal végzett szolgálatot szeretnénk a mai napon nyilvánosan is megköszönni neki. Néhányan, akiknek a 2018-as év fordulópontot jelent életükben, hiszen egy dolgos időszak fejeződött be, és nyugdíjas korszak kezdődött az életükben. Róluk sem szeretnénk megfeledkezni, megemlékezni, és egy csokorral köszönteni szeretnénk őket. Gyarmatiné Virág Viola. 1979-től dolgozott Létavértesen, a Napközotthonos önálló óvoda Árpád-téri tagóvodájában, mint képesített óvónő. Mindig is egy bátor, önzetlen, tiszta szándékú ember volt, aki elkötelezetten, hivatástudattal, szakmai alázattal, önzetlen gyermekszeretettel végezte munkáját. Kollégáival, a gyermekekkel és a szülőkkel is bensőséges és humánus kapcsolatot alakított ki és folyamatosan ápolt. Aktívan vett részt a munkaközösségek munkájában, az óvodai rendezvények szervezésében, lebonyolításában, nyugdíjba vonulásáig. Várható bármivé az életben, az alapokat, amire folyamatosan építkezünk, nyugdíjba vonult kollégáinktól kapjuk, tanításaikból, ugyanúgy, mint nálad, Viola. Sokszor erre csak utólag döbbenünk rá, és érzünk érte hálát. Hiszem, hogy nagyon sok pedagógus társamnak utat mutattál.
Éppen ezért 40 évnyi hivatástudattal eltöltött gyermekszerető szakmai munkád, valamint egykori vezetőhelyettesi munkád elismeréséül az Emberi Erőforrások Minisztériuma által adományozható elismerést, a pedagógus szolgálati emlékérmet szeretnénk neked átadni, amit utólag fogunk, mivel hogy a bürokrácia útvesztője miatt nem érkezett meg a mai nap, viszont egy csokorral most jelképesen átadjuk neked. Jászhalmi Géza, Gézáné. 1984-ben került a Városi Napközölcsönös Tanáróvoda Árpád téri tagintézményébe, Dajkai munkakörben. Közel 30 évet töltött ezen a pályán. Ez idő alatt munkáját kellő lelkesedéssel, alázattal végezte. A gyermekek szeretete és az irántuk érzett elkötelezettsége határozta meg mindennapi munkáját. Lelkismeretesség, megbízhatóság és kitartás jellemezte. Igyekezett munkáját a lehető legkörültekintőbben elvégezni, környezetét maximálisan tisztán tartani. A rábízott feladatokat megbízhatóan, fáradhatatlanul végezte. Igyekezett jó kapcsolatot kialakítani a csoportvezető óvodapedagógusokkal, a munkatársakkal és a szülőkkel is egyaránt, valamint törekedett megfelelni az elvárásoknak. Részese volt az új óvodaépület birtokba vételének, segítkezett a költözködésben, teremrendezésben, és igyekezett alkalmazkodni a megváltozott körülményekhez. Nyílt, őszinte ember volt, aki komolyan vette a feladatát. Szorgalmával, nyugodt, kiegyensúlyozott lényével segítette az intézmény működését. Ezúton szeretnénk neki nagyon sok erőt, egészséget, lendületet és örömet kívánni nyugdíjas éveire. Az Arany János iskolában még két kollega megnyugdíva, Szentje Sándorné az egyik. Közalkalmazotti jogviszonya 1993. szeptember 1-től jött létre intézményünkben, konyhalányként kezdett dolgozni, majd hamarosan 1995-től hivatalsegédként tevékenykedett. Munkáját az elvárásoknak megfelelően végezte. Jellegzetes stílusával nem egyszer csalt mosolyt az arcunkra. Idén 40 éves munkaviszony megszerzése után jogosulttá válik arra, hogy nyugdíjba mehessen. Kívánunk neki jó egészséget, családjai, unokái körében eltöltött szép napokat, tartalmas nyugdíjas éveket. Tóth Sándor a következő. 2006 óta dolgozott iskolánkban, miután az új intézményt annak idején átadták, előtte az önkormányzatnál dolgozott. Karbantartóként három épületünknek nem volt olyan zegezuga, amit ne ismerhetett volna. Nagyon várta azt az időszakot, amikor elmondhatja, hogy hivatalból, illetve korából kifolyólag nyugdíjas hatását kéri. Megérdemelt pihenéséhez jó egészséget, sok tevékenységet és családjával eltöltött boldog napokat kívánok. Szatmári Károlyné, Anna tanárnéni. 40 éves pedagógusi munka után úgy döntött, hogy ez a tanév számára az utolsó, melyet matematika, műszaki ismeretek és gyakorlati szakos tanárként aktív munkával tölt az Irényi János Általános Iskolában. A 4 évtizedes szaktanári, osztályfőnöki, diákönkormányzati munkájáért, kreatív tevékenykedéséért, számtalan osztály és iskolai kirándulás szervezéséért ezúton mondunk tisztelettel köszönetet, hosszú, gondtalan nyugdíjas éveket kívánva számára. Technikai dolgozónk közül is van egy
nyugdíjba vonuló kollégánk, Kis Lajosné Kati néni. Kisné Kati néni 1992-től 26 éven át tartott a rendben, iskolánkban hosszú éveken keresztül először a tornaterem és könyvtár épület helyiségei udvari részét és utcafrontját. Az utóbbi években pedig főépületünk földszinti részének volt a felelősség. Munkáját mindig nyugodt, csendes derűvel látta el, feszültséget soha nem keltve maga körül. Kívánjuk a nyugdíjas évekhez is ilyen kiegyensúlyozott napokat, és jó egészséget, szép, népes családja körében. Hivatalos része ezzel véget ért, most szeretnénk egy kicsit szórakoztatni mindenkit. És hogy kik fognak szórakoztatni bennünket? A legkisebbek és a legnagyobbak, vagyis az óvodások és a pedagógusok. Három műsorszámot fogunk megtekinteni, engedjék meg, hogy mind a háromról mondjak néhány dolgot, hogy ne kelljen nekem egy-egy szünetben majd ide följönni a színpadra. A Gyermeksziget óvoda tagóvodájának Zümi csoportja fog először fellépni. Ők a tegnapi óvodavizsgai műsorukat adják elő. Az a címe a produkciójuknak, hogy Üdvözlet Vértesről. Kontor Krisztina és Szimáné Szabó Brigitta óvónénik tanították a műsort be. Ezután a Réta Vértesi Arany János Általános Iskola pedagógusainak tánca következik, mely műsorral az aranygálára készültek, ott léptek föl bele. A műsort Gáspárné Pankotai Erika tanította be. Aztán az Irinyi Általános Iskola bemutatója következik, amit Kádi Péter 8. osztályos tanuló és Szűcs Alexandra 6. osztályos tanuló szabalattával kezdenek, majd egy hétköznapi jelenetet mutatnak be az iskola életéből, az, hogy melyik évből azt nem tudom, és ebben pedagógusok is részt vesznek. A produkció Újvárosi Mé Sivka Marian nevéhez fűződik. Jó szórakozást kívánok ezekhez a műsorszámokhoz.